A kitelepítés csak azért állt le, és önök közül is többen csak azért vannak egyáltalán itt, és nem mondjuk Baden-Württembergben, mert hogy 46 során a nyugatnémet zóna teljesen bedugult, tele lett, mert hogy majdnem 8 millió embert üldöztek el addigra már oda Lengyelországból és Csehországból, és az amerikaiak meg angolok közölték, hogy ide egy ember se jöhet. Ezek után maradt volna a baráti későbbi NDK, ahova lehetett volna menni, de hát ez már a szovjeteknek se tetszett, mert az ugye az ő szociális problémáikat növelte volna, hogyha oda megérkezik egyszerre 100 000 nincstelen, és már ki volt jelölve kb. 100 000 ember, aki azért nem kellett, hogy elhagyja aztán a lakhelyét, mert a szovjet hatóságok közölték, hogy nem fogadunk be többet. Tehát nem a magyar kormányon múlt.